Zarogni meg az esik Zarogni, azt mondta annak, hogy kiásek. Kiásság, nem is volt állani. Hájó, Na, nézd meg, oda nézd. nem az én vagy, az a milyen? Szegény kutya. Szegény budi, köcsög. Na, az alkoholista lesz a gazdája, na. Hájó, neki. Mondom, hogy mindjárt kiásik onnél. Olyan azt te hülye. Baba húzva a cizzár, te hülye. Nem az igaz, ki te. Cigémnek közé van kiúzva, te hogy a cigit, te süsű. Na? Jó van. Ma éhes. Hát megyek oda, te mindjárt. Megiszom a szél, hogy minden indulok haza, te. A kutyában nem fűzél. Nem, hülyéskedek, te ugye mondom, megyek. Azért. Az alvény, oda négy csöde. De okos vagy. Bilányca, légy meg még a bukszám meg itt. Jár. Nem, basszak adnak, ugye, de hogy gyerek itt át, ilyen rászok. Tehát itt az apja, megint a bal. Nézd meg. Na? Még ám elmegykamerát, hogy nem nyeki, azért nem szint hát a való. De a való, olyan nincs, mi? A részegen. Jó van. Távol. Laci.